Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit Somával újra innen a Nissan Heritage Collectionből, ami már a korábbi adásban is, amikor az utcai autókat mutattuk be, kiderült, ugye, hogy nem egy múzeum, hanem egy kollekció, és nagyon szerencsések vagyunk, hogy a Nissan kapcsolatainak köszönhetően bejuthattunk. És a mai műsorban a motorsport részleget fogjuk körbenézni. Megnézzük, hogy milyen autókkal és milyen motorsport ágakban versenyzett a Nissan. Ezt, ha így elmondom, akkor nagyjából egy hét múlva is még ez a garázs tartana, úgyhogy természetesen itt is nagyon nagy ugrásokkal fogunk haladni, és csak bizonyos érdekes sztoriú autóknál fogunk megakadni, vagy esetleg olyanoknál, ami valamiért valamelyikünknek a szívéhez közelebb áll. Úgyhogy ez lesz a mai műsorban, már is kezdünk. JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound past Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call. Can't flow supposed till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow. With the tape, paper, ripping clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping trap, can't flow supposed till we bubble up. Undercover, they don't know. What a waste of love. És akkor itt is vagyunk az első rally autónál, hiszen a rally történelmével fogunk először kezdeni. Ez még ugye Datsun, ezt a múltkori adásban elég jól kifejtette Soma, hogy pontosan mikor alakult át a Datsun Nissannál, meg miért nem Datsun, hanem Datsun. Úgyhogy ezt, aki egy kicsit is érdeklődik, az nyugodtan visszanézheti azt az adást, hiszen abban minden információ benne van. Ez egy Datsun 1000 Sakura néven futó versenyautó, ami képzeljétek el, hogy a maga 998 köbcentiméteres 34 lóerős motorjával Ausztráliában versenyzett, és egy olyan versenyen ért célba több ízben is egyébként, amely 16 000 kilométeren keresztül zajlik, és mind a mai napig egyébként a leghosszabb autóversenynek számít ilyen kategóriában. Az gombózból is nagyon sok. Igen, tehát ha most elmondanám valakinek, hogy 16 000 kilométer egy rally verseny, akkor ez biztos egy kicsit sokáig tartana. Egyébként a legjobb eredményük egy 4. hely volt, amit megszereztek. Elkezdődnek a Bluebird szériával a rallinak azok az időszakai, amikor, ahogy látjátok is, mindig safari rallikon indul a Nissan, hozzáértem, nem szabad, bocsánat, szóltak, hogy nem magamtól véletlenül, én kérek elnézést. Szóval, hogy az a lényeg, hogy safari rallikat teljesítettek és nyertek, ugyanis ezekben az időkben elkezdett belépni a Nissan az amerikai piacra, és meg egyébként nyilván az európaira is, és nagyon fontos volt PR és marketing szempontból számukra, hogy olyan autókat mutogassanak, amik baromira tartósak. Mert hogy azt gondolták, hogy azzal lehet elérni normál vevőkhöz, hogyha olyan kocsikat mutogatsz, amik egyébként ilyen elképesztően nehéz versenyeken tudnak végigmenni, hiszen annó még ezek a safari rallik, ezek ilyen egy hétig tartottak, tehát ez még az nem az volt, mint amit most, hogy visszamennek, és kállék mennek 3 napig, szintén az is marha nehéz. Persze. Csak ez még sokkal komplikáltabb volt. A másik izgalmas sztoria ezeknek a kocsiknak, hogyha nézitek, ugyanaz a piros szín és fekete motorháztető elosztás van rajta. Ezt megtudtam a helyi segítőnktől, hogy ez azért volt, mert az akkori főnök, gyárigazgató és legnagyobb ember ezt a színkombinációt szerette. És azt mondta a csapatnak, hogy akkor van motorsport, hogyha ez így néz ki. És azért nem volt semmilyen gyári autó más színű, amíg ő volt a főnök, és majd nyilván látjuk, hogy amikor már nem ő a főnök, akkor hirtelen jön majd a fehér-kék-piros dizájn, minden kategóriában, tehát nem csak a ralliba, pályán is, addig tesó így versenyeztek, sehogy máshogy. Imádom azt is egyébként, hogy az eredeti formátumban hagyják itt azokat az autókat, amik esetleg törötten jöttek le az utolsó versenyről, nyilván restaurálva vannak, de így vannak ide kirakva. Hát és ilyen csatasérült. Igen, ezek így szépek. A korábbi 80-130 lóerőhöz képest itt már eljutunk 200 fölé, ugye megérkeznek a 240-es Datsunok, és ezekkel már nagyon-nagyon jó eredményeket értek el.
például ami itt van mellettem, ugye ezzel már Montén tudott abszolút harmadik helyen végezni a csapat, és ez az egyik leghíresebb és legjobb eredményük. Ezt nagyon imádják, és erre egyébként nagyon büszke volt maga a ember is, itt elmondta nekem, hogy ez egy Hát én is büszke lennék rá. óriási eredmény, igen. És még egy érdekes sztori erről a kocsiról, hogy ebben úgy nézett ki a csapat, hogy Aaltonen vezetett, akiről egyébként, mint tudjuk, például van egy Modern Mini is elnevezve, és úgy hívták a navigátor bácsit, hogy Jean Todt. Ugye? Ez a név ismerős valahonnan? Hát egy kicsit ismerősen cseng. Lehet, hogy FIA főnök is volt, meg Igen, lehet, hogy igen. irányított Forma 1 csapatot. Na, a bácsi az... Majd utána nézünk. Az ott ült. Látjátok, hogy nem versenyülés, meg hogy hol volt, az még kényelmes, rövidújú póló, sisak nagyon ritkán. Tehát ez még olyan időszak a rajzásban, hogy ilyen elképesztő, nagyon más volt. Látszik is, hogy egyébként az estek keltek. Ezen az autón például Sektar Mekta munkáját láthatjuk, aki gyári versenyző volt Aaltonen mellett. Aztán elérkezünk a Violet szériákig, 77-ben, ahonnan a csapat marad, tehát a két gyári versenyző marad, viszont ahogy meséltem a színekről, innentől jön a fehér-piros-kék, tehát itt volt a vezetőváltás. Innentől van új színvilág. Drasztikus. Drasztikus egyébként, igen. Jól látható az idővonalon. Igen. 2 literes motorok 200 lóerővel, és továbbra is inkább ezekre a safari jellegű versenyekre járnak el, nyilván részt vesznek vele a japán bajnokságban is és mindenhol, de az eredmények főleg továbbra is ezek a kitartást igénylő versenyekről érkeznek. És a szériának az egyetlen olyan színvilága, ami egyébként futamgyőztes is, amely ugye nem kék-fehér-piros, hanem Marlboros, mert hogy akkora pénzt adott a Marlboro, hogy itt kénytelen volt a főnök is felülbírálni magát, hogy betérdelt. Van az a pénz, amiért korpásodik a hajam, ahogy szoktam mondani. És akkor eljutunk majd a Sunny Pulsar részekig. Ezek ugye nem annyira sikeres időszakok, és itt ezek már nem a top verseny, tehát nem a legfőbb kategóriákban, hanem lentebbi kategóriákban versenyző autók. Egyébként kategóriai győzelmeket szereztek vele, nyilván ezek is szafaris beállításban. És akkor eljutunk a Sunny Pulsar GTI-R verzióig, ami Magyarországon is nagyon híres volt, mert ment belőle Magyarországon, ugye nem is egy darab. Sőt, volt olyan, amikor Stig Blomqvist, aki azt az autót vezette, ugye a ballábfékezésnek a királya, az jött és tanította, hogy kell ezzel az autóval gyorsan menni. De erről is van egy nagyon izgalmas sztorink, hogy miért van ennyire alul a lámpasor rajta, ami számomra egyébként tök érthetetlen volt elsőre, mert hogy így bármikor a fölrakod és leérintesz valamit, azonnal leveled róla. Na, képzeld el, hogy bevallottan szakadt a hűtése, és nem volt elég az a levegő beérkezés a motorba, meg az intercoolerbe, amit azon a lukon be tudtak vinni, és hogyha fönn volt rajta fölül a lámpasor, akkor ugye az még elvett tőle területet, ezért le kellett rakni, ezért nem világított jó helyre, és állítólag a hűtése még így sem volt elegendő, tehát azt mondta a főnök úr, hogy azért nem lett igazán elég sikeres, mert hogy a kocsi formavilága az nem volt alkalmas a rallizásra. Holott egyébként meg mennyire imádtuk, meg egyébként milyen jó kocsi. Ugye itt már 2 liter. Ez minden műsorban benne van többször. Már csak egy kórus hiányzik. Ne, maradhat. Szóval itt már 2 liter turbo, és a szabályok szerint 300 lóerő volt a maximum. Egy remek jó dakaros autó, ami egyébként sziluett, tehát ez nem eredeti. Itt is van egy nagyon izgalmas történet, ugye 2003, 4 és 5-ben a Nissan gyári csapattal versenyzett a Dakaron. A pilóta Giniel de Villiers, aki mind a mai napig meg csak most már ugye a dél-afrikai saját csapatából, a Overdrive-ból Toyotákkal nyomatja, na mindegy, ők fejlesztik egyébként a Hiluxot. Szóval ebben az időben a legjobb eredményük egyébként egy 4. hely volt, de nagyon sok hír volt arról, hogy úgy csalnak, hogy autót cseréltek a Nissanosok a verseny közben. Tehát, hogy kamionból elő volt készítve ugyanúgy, és akkor másik autóval tovább. Ezt megkérdeztem a bácsitól, aki ugye itt a vezetőnk, aki egyébként 74 éves kora ellenére 57 éve dolgozik a Nissannál, és az első pillanattól a Nismo-nak a vezetője, és mondta, hogy mind a mai napig versenyekre jár, és utasítgat, és minden. Tehát Kakimoto-san azért az elég komoly csávó. És amikor ezt elmondtam neki, ezt a sztorit, hogy meséljem már erről, hogy én úgy tudom, hogy itt csaltak, vagy valami, mondta, hogy nem volt ilyen, de mások is csinálták. Frankon ez volt a válaszat, tehát nem letagadta, érted? Hanem rögtön azt mondta, hogy mások is csinálták. Hát ennyi. Ha más is csinálja, akkor már sokkal kisebb. Mint kiderült, van egy-két R35 is, ez a múltkori adásból ugye kimaradt, de itt vannak, sőt van egy olyan is, ami még ilyen mutatványos, dizájnos neked. Tessék.
Mr. Bolt. De ez nem autósport számunkra, úgyhogy ez most kimarad. Ez most kimarad, úgyhogy átfordulunk a sziluett versenyzésre. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Támogatunk a Bestville 2000 Kft. A kedvünkért ki is van nyitva, hiszen ez volt gyakorlatilag a japán autósportnak szerintem a egyik legizgalmasabb időszaka, amikor az FIA szabályozás szerint 3 dolognak kellett megfelelni a szériaautóból, a tetőnek, meg a 2 oldalajtónak. Ha megnézitek a kilincset, hogy az full széria, és az volt a széria, és minden mást agyig fejleszthettél, és ezt kitalálták, ez ment egy jó 5 évig konkrétan, aztán ráébredt mindenki, hogy olyan autókat csinálnak, hogy az kicsit túl van lőve a célon. Igen, de például, amikor ilyen szabad kezet adnak valakinek. Igen, de például ennek a formavilága, ha megnézitek, a pirosnak meg a fehérnek is, ez még a bosszozó kultúrát is kicsit tolta, tolta irányba. Tehát, hogy emiatt az autó miatt alakult ki a Kaido Racer például. Frankon, tehát hogy ezt próbálták meg leutánozni utcai autókban, ezeket a kocsikat. Ahogy látjátok, pont annyi köze van egy utcai autóhoz, mint amennyit elképzelünk, hiszen ez egy csővázra épített szörny, igen, széria ajtóval. Mert volt egy ilyen autónk utcára, azt akkor föltettük rá az ajtót. Lányosan bevállalom ezt a bosszozókú sztorit, ezt még én sem tudtam, hogy ez inspirálta ezt a vonalat. Igen, nagyon durva. Tippeljé, hogy mondjuk milyen lóerőt tudott ez 1979-ben, 80-ban. Hát elnézve a turbó méretét, szerintem egy diszkrét 500-at. 570, nagyon jól tippelsz. 570, és mennyi a súlya hozzá, csak hogy az íze vége? Tudja, hogy 1 tonna alatt van. 1005 kiló. 1 tonna, majdnem. 570 ló. Nagyon durva. És ugye volt belőle... Ez nem tudom értelmezni, hogy itt egyébként mit látok a képen. Tehát ez, mármint én nagyjából tudom, hogy ez egy wasteGate, hiszen kikövetkeztetem, hogy ott jön ki a felesleges kipufógász, de hogy ilyen méretű, elhelyezésű és kinézetű wasteGate-et én még életemben nem láttam. Tehát, hogy ez miben volt extra, ezt valaki, aki nálunk sokkal okosabb, az leírhatná, hogy ez miért ilyen. Az, hogy a gumikon miért láttok még gumimaradékokat, képzeljétek el, hogy minden évben van a Fuji Speedway-en, ahova majd megyünk Somával későbbi adásban, minden évben van egy úgynevezett Nismo Fesztivál, és ezek közül a kocsik közül, amik itt vannak, nagyon sokkal ezzel például minden évben gurulnak. Tehát olyan állapotban tartja itt a csapat, hogy ezek alkalmasak legyenek arra, hogy 4-5 erős, kemény kört túrasson vele évente valaki. Annak szakmunkája lehet, nem? Akinek az a dolga, hogy a Nismo Fesztiválon ezeket az autókat gurítsa. És ott van egy ilyen kis karburátornak a levágott tütéje, érted? Ide rá van taknyolva, hihetetlen. Forog? Nagyon vicces, mert Soma technikailag elveszett a kocsi részleteiben. Azt mondja nem építünk máshogy sem most autózverseny, vagy versenyautót, csak szebben. Szóval volt itt Skyline-ból, Bluebirdből és Silviából, mindegyik ugyanaz a lóerő, mindegyik ugyanaz a forma, hiszen ahogy mondtuk, gyakorlatilag ezek ugye sziluettautók, tehát hogy izére épülnek, fémszerkezetre, tehát az, hogy milyen borítást teszel rá, az kb. Mindegy volt abban az időben, gondolom, hogy mit akartak éppen akkor reklámozni. Ezzel az autóval kapcsolatban kaptam azt az információt, hogy a pilótája, aki egyébként bajnok volt vele, Kazuyoshi Hoshihino, és ezt a nevet meg ezt a márkát nem ismerjük, holott a versenyzés után a csáva állítólag ilyen marha gazdag vállalkozó lett, ilyen teli felniket gyárt, főleg egyébként bosszozókú autókra, és azt mondta az úriember, hogy hát hogy nem ismerem, hát ő ilyen óriási név Japánban, meg óriási név a márka. Mondtam, hogy hát rosszul érezted magad. Én kérek elnézést, hogy pont nem ismerem. De csak, hogy sziluettautó nem csak 570 lóerővel van, hanem 160-nal is, azt megmutatja nekünk a Micra Vessző March verzió belőle, szerintem nagyon kis szexin néz ki. Imádom. 1.5-ös 160 lóerős, ez nekem ilyen aggyal befogható, és ez is ugyanaz a szuper sziluett kategória, mint a nagyok, csak nyilván egy kisebb. Tehát, hogy ugyanabban a bajnokságban megy, csak picit hátrébb. Zseniális. És akkor eljutunk a japán túraautózás különböző kategóriáig, itt is van majd 3. Ez a GTC, tehát ez a japán GTC széria,
fix 500 lóerő, ebből alakult ki a Super GT, és ez aztán megmaradt mellette is. Gyakorlatilag ez egy 1988-as R33-ból épített autó, sor 6 2.7 twin turbo. Ezt egyébként ezt a összetételt, ezt elég sokáig megszokhatjuk, mert ez a sor 6 twin turbo, ez egy eléggé bevett világ náluk. Igen. És ugye fontos tényező még, hogy ugye ez az RB26-ból lett átalakítva 2.7-es vagy 2,7 literes motorrá, de hogy az RB26, ami ugye a GTR-ekben is szerepel, az 2.6-os, ez annak a stroke-olt verziója. Ezt nem véletlenül nyitattam ki, ez már Super GT. Ez gyakorlatilag a japán túrautózásnak a csúcsa. Marha érdekes autó, sehova a világon nem homológ máshova, csak Japánban a saját bajnokságukra, aminek mondjuk van egy évben 9 futama, és ezért az összes japán gyártó benne van, tehát mondjuk 40 darab ilyen autó indul el 2004 óta, minden évben, mióta ezt a bajnokságot kitalálták. Ez a 2008-as bajnokautó, egyébként 5-ször nyert, azt hiszem, ha abszolútban a Nissan, ha jól tudom, és azért nagyon büszkék rá, mert ez volt az első R35-re épült formavilág 2008-ban, és rögtön nyertek vele, ráadásul úgy, hogy a 9 futamból 7-et megnyert vele a pilóta. Ugye azért hívják Super GT-nek, van kétféle kategóriája, a GT 500 meg a GT 300, ezek a maximális lóerő leadási lehetőségek, amiket engedélyeznek, ez nyilván az 500 lóerős verzió. Amit nagyon okosan lelimitáltak itt a szívócső keresztmetszetnek a csökkentésével. Igen. Érdekes dolog egyébként, bocsánat, mondjad. Hogy amit mondjuk itt elvesztenek, hát átfolyási keresztmetszetet, azt megpróbálják gázreakció esetén azzal kompenzálni, hogy egy óriási, hát hogy is mondjam, tankot hoznak létre a tütéknek a tetején, ahol ugye, mivel a folytószelep az valahol itt található alul, itt az a levegő, amikor elveszi a gázt az ember, az gyakorlatilag ott tud maradni, és újbóli gázadás során rögtön be tud áramlani, nem kell megvárni, még ezeken a kis csöveken újból beáramlik. Tehát azért nem itt van a folytószelep, hanem oda lerakták, mert gyakorlatilag miután itt a szűkítésen átjön, itt még marad egy puffer tartály, ami egy jobb újbóli gázreakciót tud biztosítani az autónak, amikor visszáll valaki a gázra. Ezt egyébként más ilyen hasonló szűkített szívócsöves autóknál is meg lehet figyelni, aminél így fogják meg a lóerőnek gyakorlatilag a maximális mennyiségét. Ami még izgalmas egyébként, hogy ez egy 4.4-es V8-as, tehát itt azért a szabályrendszer miatt el kellett engedni azt, ami volt a házban, hanem kellett egy újat építeni. És a kettő között, igen, a hátsó az egy sokkal modernebb autó, az majdnem az aktuális. A kettő között a óriási különbség az elmondásuk szerint, hogy itt még 2008-ban mindent maguknak fejlesztettek, mert még olyan volt a szabály, az újnál már a monokok, a futóművek és nagyon sok minden igazándiból közös, és csak a többit dobálod rá, ezáltal a gyártókat könnyebben be tudják rántani, mert hogy sokkal kevesebbet kell fejlesztésre költened. Nyilván az üzemeltetése az borzasztó összeg. Igen, csak azt mondta, fejlesztésre megfogod a büdzsét egy kicsit. Igen, tehát hogy azt mondta, hogy azért 10 év alatt annyit fejlődött a sztori, vagy annyit egyszerűsödött, hogy ha nem is márkakupa, de afelé hajlik már a történet, hogy kezdünk egyformábbak lenni. De nekem marha izgalmas egyébként, hogy tényleg nem tudsz vele elmenni sehova máshova, tehát nem tudsz vele Le Mansba menni, nem tudsz vele Amerikába menni, nem tudsz sehol versenyezni, csak itt Japánban, és a saját piacuk ennyire fontos nekik, hogy van egy ilyen jellegű versenysorozatuk, hogy leszakad az arcom. Nekem nagyon tetszik. Nekem is, félre ne érts, csak de szokatlan. Csak a pénzt nem látom mögötte. Hát na gyertek, menjünk tovább, és nézzünk egy kis pályaversenyzést. A támogatónk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A sebesség támogatója a Bex Csapágy webáruháza. Szerepelt a Nissan a Group C-ben, szerepelt az IMSA-ban, ugye az amerikai bajnokság, szerepeltek Le Mansban is ezekkel a kocsikkal. Azért nem akarom nagyon részletezni őket, mert nem voltak annyira sikeresek, nyilván itt is meg fogunk majd állni a vége felé egy-két fontosabb autónál, de igazából hát inkább csak kategória győzelmekért mentek, abszolútban nem igazán voltak sikeresek még a saját bevallásuk szerint se, mert azért ebben az időszakban elképesztően sok márka
nagyon-nagyon komoly fejlesztésekkel versenyzett, és hát tudjuk, hogy például Porsche és a többi, amivel már korábban is beszéltél. Igen. Óriási riválisok voltak. Így van. És egyébként egy idő után ki is szálltak ebből a fajta versenyzésből, és akkor még itt van, ami izgalmas számunkra, ez a 390-es GT1, aminek ugye a versenyautók között ott van egy utcai autó is, mert hogy a korábban már sokszor említett homologizáció miatt kellett ezt legyártani utcára, egy sokkal egyszerűsítettebb verzióban, mert ez egy ilyen 300 lóerős termék. Egy diszkét, a versenyautó mellette viszont mindjárt egy 600. Tehát, hogy azért az egy picit erősebb. Volt 800 lóerős verzió is belőle, egyébként 3,5 V8 Twin Turbo, elképesztő, és 1998-ban ezzel a változattal érte el a Nissan Le Mansban a eddigi legjobb eredményét, ez egy abszolút harmadik hely volt. Kicsit utána nézegettem, és szerintem az lehet a probléma, hogy mindig ragaszkodtak ahhoz, hogy full japán csapat legyen, vagy hogy nagyon sok japán pilóta legyen. És egyáltalán nem lebecsülve, de azt gondolom, hogy Le Mans-t nem feltétlenül nyersz japán szettel. Tehát kell olyan pilóta, aki iszonyat tapasztalatú. Egyébként Eric Comá több autón is rajta van, ugye ő francia pilóta, ő azért egy nagy név a Le Manson, vagy nagy név volt, de nézd meg, mellette is 2 japán. És az egyik legutolsó autóban is ott van az Eric Comá, de mellette 2 japán. És én egy picit azt érzem, hogy ez benne van abban, hogy nem tudtak igazándiból győzni. Tehát ez a legsikeresebb a harmadik helyen ez a kocsi. Úgyhogy, a nemzeti büszkeség. A nemzeti büszkeség. Hát egyébként fontos, kinyittattuk, tehát Viktor be tud venni olyan vágóképeket, amik mutatják azt, hogy pontosan hogyan is néz ki ez szétbontva. Egy még emberközelibb túrautózás, amiben viszont sikerült bajnokságot nyerni 1999-ben, ez pedig a brit túrautó bajnokság, a BTCC, ami itt a méltán népszerű Primerával, képzeljétek el, egyszer Goodwoodba láttam ezt élesbe menni. Figyelj, olyan hangja volt, hogy rendesen leraktam az arcomat. Egy nagyon komoly csapattal, ugye ez egy 2 literes szívómotorral, 98-ban másodikok lettek vele, Robert Reed névén, Anthony Reed révén és Loren Aiello nyert 99-ben bajnokságot, 300 lóerő, első kerékhajtás. Ez egy nagyon izgalmas kocsi. És egyébként van a múzeumban, vagy hát a collectionben utcai változat, hogy azért az mennyire nem így néz ki. Hát nagyon nem így. És egyébként érdekes összefüggés, hogy ez egy keresztmotoros elsőkerekes kivitel, viszont ugyanez a motor, ez megtalálható a Silviába, hosszmotorként hátsókerekes kivitelben, ugyanígy szívóban, tehát ez a 300 lóerős verseny által kifaragott SR20, ez ennek a gyári verziója, az a Silvia szériába lett híres és elismert egyébként. Az milyen menő egyébként, hogy megvan valami a gyárban, és azt azért lehet pakolgatni ide-oda. Igen. A Skyline és a Gloria között is elképesztő sok a hasonlóság, közös alkatrész, futómű, illetve a Silvia és a Skyline között is nagyon sok közös fejlesztés van, amit így pakolgattak jobbról-balra. És akkor elérkezünk egy olyan autóhoz, amiről én is tudok információkat, de ami állítólag Soma legnagyobb kedvence. Mesélhetsz róla. Hát igazából egyébként nem fűz hozzá azon kívül több dolog, hogy elképesztően tetszik maga a bodykit. Tehát nem tudom, hogy miért áll ennyire közel szívemhez, mert egyébként nem egy kiugró autó. Tehát ugyanaz a motor van benne, mint a Seria R33-ból, tehát az RB26 DET, de egyszerűen az egész autónak a formája, a megjelenése az nekem iszonyatosan top, tehát ha bármikor mondanom kéne még a kedvenc Nissanom, akkor kettő autót sorolok föl, a versenyautók közül ezt, illetve az R32 GTR, ez a kettő nálam a csúcs, és kérlek akkor tedd hozzá, hogy igazából erre miért is volt szükség, hogy ez az autó megszülessen. Ez azért kellett, hogy az lehessen gyakorlatilag, igen. Hiszen ez is homologizáció miatt kellett, és Angliában készült egy pár darab belőle, és igazániból a body kitet meg a cuccokat homologizáltatták ezen az utcai autón, amiről egy ideig beszéltek, hogy ez majd lesz kapható, és majd akkor ez igen, megmarad, de aztán sajnos ezt kiúzták a listából. Pedig egyébként azt gondolom, hogy ezzel a széles body kittel lehet, hogy párat eladtak volna. Igen. És hát ahogy Soma is mondta, nem egy őrület, tehát ez egy 305 lóerős kocsi. Igen, tehát nem egy extra, ez igen. Majdnem ugyanaz, mint egy Seria GTR. Így van. Nyilván futómű van egy kicsit átdolgozás, hogy
hogy ez így nézzen ki, meg a body kit, de hogy egyébként nem egy extra autó. Igen. És egyébként mennyire érdekes, hogy a homologizáció után igazándiból ezt is főleg Japánban használták, tehát mentek vele Le Mansban, de a legtöbbet azért ezt japán bajnokságokban használták ezeket a kocsikat. Nagyon viccesek. Igen, hát ugye azért is az elem, Igen. hogy hova Igen, szánták. Itt van R35-ből a modernebb verziója, ugye ezeket is japán és kisebb, tehát a lentebbi kategóriákba Le Mans-i versenyeken futottak vele. Ez már azt hiszem csak Japánban ment, ha minden igaz. Igen, ez már Super GT. Igen. Izgalmas. Marha jól néznek ki. Igen, elég extra. És egyébként érdekes, ezt én is most fedeztem föl, de azt figyeltem meg, hogy az itteni GTR-ek, amiket kint is láttunk, a Daikokun, ugyanezt az akrilbetétet képviselik, és ez utólagos lámpa. És most értettem meg, hogy valószínűleg azért, mert ezzel szeretnék kicsit képviselni. Hogy ez Japán? Hát nem, meg az, hogy ez a versenyautó gyakorlatilag, hogy ezt ültetik át. Az összes Liberty Valkosnak az összesnek, igen. De hogy ez gyárilag nem ilyen? Nyilván itt mindenféle évből, mindenféle verziós Super GT-k vannak, mert azért mégiscsak Japánban vagyunk, és nekik ez a legfontosabb. Itt van még a Super GT-nek az első változata, amikor még nem is R35 volt. Ezek azért nagyon hát ez még a 350Z kasznira faragták rá a badit. Igen, és gyakorlatilag a bemutatónknak lehetne itt még órákig beszélni, de ez az autó lesz a vége, ami szintén egy Group A kategóriás, tehát egy A kategóriás japán kupasorozatos, tehát ez a Japán Tour Auto Championship, gyakorlatilag ez a JTC, még egyel lejjebb van a GT-nél, és ez a kocsi azért nagyon izgalmas nekünk, mert van az oldalán egy furcsa név, ez a, te nagyon szépen tudod kiejteni, Keiichi Tsuchiya. Akit egyébként Drift Kingnek hívnak, és akiről majd egyébként lesz még a későbbi adásokban, vagy már akár volt a korábbi adásokban szó, ugye a Drift egyik atya, aki úgy találta ki ezt az egészet, hogy zavarta az, hogy a fafutóműveken aznak keresztbe hosszába mentek, és ő elkezdett a pályaversenyeken keresztbe hosszába autózni, és ugyanolyan gyors volt, mint a többiek, vagy akár gyorsabb. És vicces, mert ő is olyan versenyző volt, hogy mindent is kipróbált, de volt gyári versenyző a Nissannál is, és egyébként majd látjuk, hogy volt még gyári versenyző nagyon sok más japán márkánál is. Izgalmas a csávó története egyébként. Igen. Hát majd egy következő etapba lehet részletezni. Igen. Egyébként ez egy 1993-as, 32-esre épülő történet, ugye? Ebből is volt a széria változatot meg kellett csinálni, hogy ez az autó meg lehessen a 2500 darabot. Így van. Ebből is volt. Nagyon durva, nagyon durva. 550 lóerő. Ugyanaz a motor, amit eddig már sokszor elmondtál, ez a RB26, tehát ez a 2.6, de hogy azért 550 lóerő. Az mennyire durva, hogy ez 550, de a Super GT-t meg leszabályozzuk 500-ba. Igen. Ugye? Hát jó, de ott más adja ki a tempót. Tehát ott más miatt gyors az autó. Igen, ha megnézed, azért itt nincs olyan body. Hát nem, a Super GT-n az aero az elképesztő, tehát a szárnyak, a szélesítések, a splitterek. Az ami egy gyors. Igen. Ez meg erőből gyors. Ez meg erőből gyors. De pont ezért valószínűleg ezért is csúszik, meg ezért is nehéz vezetni, mert egész egyszerűen nem maradott az úton. Igen. Ahogy mondtam már, még órákig tudnánk beszélgetni, de a műsoridő vagy hát lehet, hogy napokig, de a műsoridő az fogy, úgyhogy most mi elbúcsúzunk tőletek, de biztos, hogy lesznek még hasonló múzeumos, sportos és minden egyéb részek Japánból is. Addig is kövessétek a csatornát, kövessétek Somát is, és még egyszer nagyon köszönöm, hogy itt van velem és mindig segít, és addig is TikTok, Insta, Facebook, YouTube és jövő héten is lesz garázs. Sziasztok! Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Flottakezelés a Mindcar Market Kft-től.
A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től. Ha szeretnéd, hogy tiéd legyen egy egyedi uptiming mellény vagy baseball sapka, nincs más dolgod, mint a Szakál Metal webshopján regisztrálni a laptiming kóddal. Így azonnal kedvezményesen tudsz vásárolni. 5000 forintos vásárlás fölött automatikusan tiéd ajándékba a sapka, míg 15 000 elköltött forint után az egyedi mellény. Támogatunk a Bestville 2000 Kft.